egyik szárnyvégnél ott kénytelen leszek egy picikét felbontani a belépőéli erősítésnek a fölvarrását, mert túlságosan rámentem a szárny szegélyére, és nem fogom tudni behúzni a szegélyzsinórt, így, hogy ez a varrás ott van, tehát ott egy centit majd körülbelül vissza kell bontanom, és aztán pedig újra varnom úgy, hogy el legyen dolgozva egy pár milliméterrel távolabb a szárny szegélyétől. Maga a varrás kiszedés az gond nélkül ment, arra kell már csak ügyelni, hogy most ezt a elvarratlanul itt hagyott kezdetet, ezt valamennyire az új varrásnál azért tudjam rögzíteni, és ne álljon majd neki felbomolni. Közben még két dologra rájöttem, az egyik, hogy a másik szárnyvégnél is eléggé közel voltam a szegélyhez, úgyhogy inkább ott is visszaszedtem a varratot, és csak ehhez már nem kapcsoltam vissza a kamerát. És azon kívül pedig arra gondoltam még, hogy ugyan halogatni akartam a szegélyzsinórnak a behúzását, de tulajdonképpen jobban teszem, hogyha én most berakom ezt a szegélyzsinót a helyére, és akkor utána, ha már egyszer bent van, akkor sokkal kevésbé kell majd arra figyelnem, hogy a szegőszalagnak a kis alagútját azt ne zárjam le, pusztán csak arra kell figyelni, hogy magát a zsinórt ne varjam hozzá semmihez. A szegélyzsinór behúzásához egy egyszerű, de nagyszerű kis szerszámot állítottam elő. Ez egyszerű, sima kis kötöződrótból, a vékony zöld műanyag kötöződrótból van, amiből fogtam egy 3 méteres darabot, félbehajtottam, csináltam belőle egy ilyen 2 szálból álló darabot. Itt-ott egy kis sodrással összerögzítettem egymáshoz a feleit, de nem sodortam végig. Az egyik felére tettem egy ilyen kis átfúrt fa gyöngyből egy nyelet fogantyút, a másik felén pedig van egy picike hurok, és ettől várom majd, hogy be fogjam tudni húzni a szegélyzsinórt a sárkánynak a kilépő élébe. Mutatom közelebbről is, tehát itt van a dolognak a nyelecskéje, van 1,5 méter hosszan a duplán vett drót, és a túlsó végén ott pedig egy picike hurok van. Ez egy nem különösebben rugalmas drót, ugye kötöződrót, nagyon jól hajlítható és úgy marad a hajlított formájában, de azért, hogyha vigyázok rá, akkor néhány sárkány építéséhez alkalmas lesz még, van neki annyi merevsége és rugalmassága, hogy át lehessen tolni a vitorla alagúton. A szegélyzsinort azt elkezdem majd az egyik szárnycsúcsnál behúzni, és folytatólagosan átviszem a sárkány másik oldalára. Tehát, hogy ezt meg tudjam csinálni, itt a gerinctőnél kezdem el beetetni a behúzó drótocskámat. Valahol még mindig túl szűk. Nem akarja az igazságot, de szerintem csak azért, mert elkanyarodott. Az volt a gond, hogy magának a szegőszalagnak a fölvarrása is egy picikét túl közel volt a széléhez, ahol a szegőszalagnak a kezdeti elvarrása volt, ott volt egy picit szűk a járat, de annyira nem volt szűk, hogy ne tudjam azért néni vacakolás után átdugni rajta ezt a kis drót hurkocskát. Tehát most itt van a sárkánynak az egyik kilépőéle végén a kilógó dróthurok, és ennek a kilépőélenek a másik végén pedig a kis fogantyú. A zsinór, amit a kilépőél belsejében használni fogok, az
egy Cyclone Baseline 50 danos zsinór. Ezzel kapcsolatban ismét köszönetemet fejezem ki a Német Sárkány fórumos profik tanácsaiért. Nélkülük ide én egy viszonylag kicsi szakítószilárdságú és merev, nyúlásmentes kantárzsinórt használtam volna. Az volt a tervem, hogy egy 15 danos kantárzsinórt használok, de határozottan azt a tanácsot kaptam, hogy ez nem egy jó ötlet, hanem egy alapvetően egy zsinóros sárkányokhoz használatos, nem nyúlásmentes fonott zsinort, és nem túl vékonyat, nem a nagy erő, de a viszonylag észrevehető vastagság az, ami számít. Tehát egy nem túl vékony és viszonylag nyúlékony zsinort érdemes használni. Ez a zsinór, ez egy poliészter zsinór, az, amit a profik használnak erre a célra, az egy ennél talán valamivel szakadásállóbb dakron alapú zsinór, de megint csak azt a tanácsot kaptam, hogy valószínűleg azért egy első kísérlethez ez is megteszi majd. Ilyen nem volt, itt van olyan, meg nem. Na akkor lássuk, hogy megy maga a berúgzás. Nem tökéletesen, mert ugyan egy jó darabon sikerült behúzni a zsinórt, de aztán úgy tűnik, hogy nem volt elég visszahajtva a szerszámoska végén, és előbb-utóbb kicsusszant a szerszám végéből a zsinór. Úgyhogy csapó 2. Ezt visszahúzzuk. És jöhet újra a szerszámnak az átügyeskedése, csak most akkor előtte ezt a hurkot egy kicsit elkeskenyítem. Nekem az az érzésem, hogy ha én kötök egy kis csomót erre ide, akkor attól még az gond nélkül át fog tudni csúszni az alagúton, ahol a drótszerszámnak a vége átfér, ott egy csomóskának is át kell férnie. Úgyhogy hogy ne tudjon ez megismétlődni, hogy kicsúszik a zsinór. Most erre kötök egy ilyen laza kis csomót. Ezzel egy szárnyon áthúztam.
Következik folytatólagosan a másik szárny, tehát itt most a szárnycsúcs felől dugom be a szerszámot, és a gerinc végtől fogom kihúzni. Ez valószínűleg könnyebben fog menni akkor, hogyha először egy jó adag zsinort áthúzok itt az első szárnyon, és nem pedig egyszerre próbálom a két szárnyon keresztül kizigálni. A harmadik kéz ilyenkor jól jönne. Akinek nincs, az megoldja máshogy. Na, a behúzó szerszámocskát, ezt eltesszük, jó szolgálatot tett, még lehet, hogy használt veszem egy párszor. A zsinórnak a most vágott végét azt egy picit megolvasztom. A másik vége, a kezdeti vége, az már meg volt olvasztva. Azelőtt, hogy használtam, a legutóbbi használat után olvasztva tettem el. És ezt pedig egyelőre így fogom hagyni, hogy mind a két szárnycsúcsnál és a gerinc végére is egy bőséges adag zsinór marad kilógva. És akkor, ha majd oda jutok, hogy ezeknek a rögzítéséről kell gondoskodni, akkor majd a középről kihúzom a két vége felé a megfelelő hosszúságot, és a két végén pedig levágom majd a fölösleget, de
Egyelőre, mivel nem tudom még pontosan, hogy mennyi anyagra lesz szükségem, mennyi zsinórra lesz szükségem ennek a szegély zsinórnak a kirögzítéséhez, ezért inkább bőségesen ráhagyok, valamint ez a bőséges ráhagyás az egyben azt is meg fogja akadályozni, hogy véletlenül becsusszanjon valamelyik szárvégen az alagút belsejébe. Gondolkodtam rajta, hogy esetleg hozzá kéne kötözni ezekhez a kis hurkokhoz, amik a szárvégen vannak, vagy pedig, hogy kéne egy fadarabot, vagy gyöngyöt, vagy valamit rátenni, de ilyen hosszúságú kihagyás mellett, és amennyire éreztem, hogy mennyire könnyen csúszkál ez a zsinór az alagútban, biztos, hogy nem fog, vagy legalábbis én most biztos vagyok benne, hogy véletlenül nem fog beszippanni a kilépőéli alagút belsejébe ez a zsinórdarab. Most következik akkor ezeknek a szárnycsúcsoknak az imént felbontott varrásának a visszajavítása. Ellenőriztem, hogy most nem vartam-e bele a zsinórt véletlenül, nem vartam bele a zsinórt, levágom a túllógó szál végeket, és ugyanitt most akkor plusz 2 elvarrás került ide, tehát nem olyan dekoratív itt a varrás a szárnyvégen, de remélhetőleg legalább tartós lesz. Következik ugyanez a másik szárnyvégen. És hogy mit tanultam a mai munkából? A saját bőrömön éppenséggel azt, hogy amikor az ember a kilépőjel közelében varrogat, nem árt ügyelni arra, hogy maradjon hely a szegény zsinór behúzásához. Az erre a célra vittjeltett célszerzám egyébként bevált, tehát amíg valaki nem szándékozik nagy üzemben gyártani a sárkányokat, addig a kertészeti kötöződrót is megfelel. Amúgy azóta azt olvastam, hogy a gitárhúr kiválóan alkalmas erre a célra. Ahhoz, hogy a zsinór ne csusszanjon ki a szerszámból, egy darabka cellux jobban szolgál, mint a zsinór megcsomózása. Legközelebb elvégzem a vitorlán az utolsó simításokat, vagy legalábbis az utolsónak vélt simításokat, addig természetesen ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.